ennek a széfjében kéne lennie. Hosszú történet. A kard megjelent nekünk azért, mert szükségünk volt rá. Vagyis nem loptuk. Madame Lestrange széfjében van egy ehhez hasonló kard, de az másolat. A nyáron helyezték el ott. Bellatrix nem tudta, hogy hamisítvány. Igen, jól sikerült másolat. Csak egy kobold tudja megállapítani, hogy ez Gryffindor kardja. A másikat ki adta? Egy Roxforti tanár. Úgy tudom, most ő az igazgató. Piton. Csak egy másolatot adott Bellatrixnak. Miért? A Gringotts széfjei még sok-sok rejtélyes dolgot őriznek. És ez Madame Lestrange széfjére is igaz?